Sziasztok, Máté vagyok. Beszeretném mutatni nektek egy kis TNT ágyúzást 1v1-be. Nem tudom, hogy a YouTube-on fent volt-e bármilyen hasonló videó. Ha volt, akkor sajnáljuk, ha nem volt, akkor láthattok most egy ilyet is. Kérlek, posztoljatok és lájkoljatok minket YouTube-on. Na. És velem harcol Máté. Igen, és Atti barátommal szeretném bemutatni nektek ezt a kis videót. A TNT ágyút meg tudjátok építeni majd. Hihetetlenül egyszerű design. És szerintem ki fogok kapni, mint a szar. Ez most már csak mellékes. Na, mehet, Ati? Jó előérzeted van. Tudom, na, kezdjük akkor el. Hát jó, mert már egyszer fel is vettük ezt a videót, és elég balúsültem, mert Atit felhívták közbe, meg rám tört a szarás. Szóval voltak ilyen technikai nehézségeink, de sikerült leküzdeni. És mellé is tettem már is az obszidient, így az elején, tök jó. Hát te nem. Itt. Nagyon egyszerű ezt megépíteni, mint látjátok. Ha nagyon jól figyeltek, akkor meg is fogjátok tudni építeni, majd talán később csinálok róla tutorial videót, de már ezt láthattátok az interneten biztosan, mert én is onnan szedtem. Ó, elfogyott a repeater, nem fogyott el, jó van. Le leszel TNT ágyúzva a fiacskám. Készülj fel. Most meghalsz. Figyelj. Az első lövény. Jaj, ne. Új. Azt telebe talált. Na, akkor ezt kapsz ki, te is. Ezt kapd el, ne a nátát. Közben lemegy a nap, csinálok egy kis reggelt. Na igen, és így megy a TNT ágyúzás. Majdnem Lehet bővítgetni is magunkat. Senki nem tiltotta meg. Egyelőre. Milyen kombot rakok most? Jó kérdés. Ugye a szabályok azok egyértelműek ebben a játékban, hogy nem építetek magatok köré obszidiánt, meg ilyesmi szabályok, szóval egyértelmű. Aki akar még velünk ezen a kis hamacsiszáron játszani, az jöhet szívesen. Szeretettel várjuk, és leestem az erődömből. Írjon Skype-on, vagy Skype nevet. Ja, írjunk, majd Skype nevet posztolunk. Nem, bocsi, hát egy kicsit csaltam. Most nem akarom leállítani itt a videót. Jó, és kéne egy vödörvíz. Így. Úristen, tüzelni fog. De előbb én fogok. Jó van. Nem időzítettem. Nagyon lősz itt engem. Jó, hogy a TNT-t egyből le lehet rombolni. A rossz helyre raktuk. Ja. Te csak ilyen kicsiket lősz. Hát ne, jó alacsony, kicsit építettem. Na, ezt most lekapod, most lekaplak. Puff. Látjátok, majdnem olyan a működése, mint egy ágyúnak, szóval egy hangba is. És úgy nagyon király ez a... Úristen! Úristen, az összes chestem szétrobbant. Te szent Isten, mennyi TNT? Húha. Na, ezek a bajok ezzel a játékkal. Azt is le kellett volna fedni. Na, most már nem kezdjük újra a videót. Most már nem fogjuk újra kezdeni még egyszer. Már elegem van belőle. Meg belőled is, Ati. Hogy ilyen makker vagy. Jaj. Mindegy. Hát jó lesz most a videóba. Oké. Most már 3-at lövök.
hogy egyszer. Jaj, ne! Meghaltam. No, Úristen, felrobbantott minden. Jaj, felszedjük a TNT, amit egy chestig kidobált. Mindjárt This is Sparta lesz lassan. Van egy olyan érzés, hogy itt Vendetta lesz. A Vendetta azért tudod mi, nem? én nem. Hát te nem, de én igen. Neked rohanok egy kis facsákánnyal és szétverlek vele. Készülj fel a halálra. Egyelőre. Tudod, halál! Viszont nincs egy nyomógombom sem már. Hát ezt megszívtam. Hát, az a te bajod. Tudom, van egy olyan érzés, hogy ezt most kikapom. Sőt, biztosan kikapok. Üresednek a bögrök. Üresednek, ja. Nekem mindjárt Most én ezt most nagyon megszívtam ezt. Jaj. Úgy. Atti az most nagyon makker. Ő nagyon tud itt kockulni. Mennyi TNT? Ó, a rohadt chestet is le kellett volna obsidianezni. Mindegy. Előbb kellett volna gondolkozni. Hát ja, mindegy. Nem Nekem számítottam, pont hogy itt a várfa, hogy hívják, mellettem, úgyhogy védi. Na, 4 egyszerre. Ó, Júj. és lelökött, áj. Már csak egy szívem van, csak Na, szólok. azt hiszem, ez a Atti nyerte ezt a kis TNT ágyúzgatást. Szerintem. Amíg egy TNT-t tud a fél. Na még egyet lőjél rám. Szerintem én ezt most már feladom, mert most már kikapok. Hát mert nagyon esélytelen a helyzetem, már csak ijesztgatni tudlak. Nem lőj. Dehogy nem. Akkor ezt kap. Hát ez most szerintem nagyon fog fájni nekem. Ó, a sok rohadt TNT ágyú. Hát a szemét. De mind a falba lő. Tudom. Visszalövünk, visszalövünk. De lőjed a rohadt TNT-idet, úgy belestem. Belestem. Úgy gyors építsük meg ezt is. Rombolunk le téged. A carry-tör, ami, hol van? Ja, A kezedbe. Kicsit szerintem csalni fogok. Csak egy nagyon picit. Kicsit addalok magamnak, hogy ne kapjak már annyira ki. Jó. Bocsi a csalásért gyerekek, de most ez van. És ez nagyon makker volt, Ati. Ezt most én nem bírtam meg. Erre fogsz. Igen. De hát olyan makkosan lövöd ezt meg. Úristen. Itt mi van lent? Te építsél még. Hát építek én, várjál. Nem látom. Nekem már van 1, 2, 3, 4, 5 ágy. Nekem egy, amúgy 3, ami nem üzemel. Ami most elő. Egyszer. Figyelj. Igen, ezt most meg fogom mérezni az agyamon. És meg is haltam. Túl nagy volt a robbanás. Igen, ezt így mi mindig kreatívba tesztelgettük. Jó, és semmi tudszom most nálam. Mondjuk felszedem. Nekem a rohadt chestvet szét tudtad lőni. De nagyon szerencsés vagy. Nem most csesztek még. Pluszba. Mi? A chestemet felrobbantottad úgy, ahogy van, szóval vége van a játéknak. Na, azért én is lövök most rád egyet azért. Lecsúnyázlak. Tessék. Puff. Az van, hogy nekem elfogyott a Restorm? fákja. Vagy sem, hogy elfogyott, hanem meghaltam és úgy nem tudom, hogy hova esett le. Akkor add vissza te is a kreatívadat, és akkor ti kreatívba játszunk. Úgy voltam úgy, hogy túlélőben, de most technikai nehézségek miatt most csak egy kis TNT ágyúzgatás jutott. Nem baj, de TNT még van.
TNT-je sajnos még van ennek a szerencsés kis gyereknek. Igen, hát egy nagy chestben teli volt, úgyhogy... Na most jön. Ó, ne! Hehehe. Ó. Hehehe. Nem, azért is kilövöm. Úristen, úristen! Ezt fel fog robbanni. Jaj! Ú, ez nagyon csúnya lesz. Jaj, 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 ez fájt. Hát te kreatív vagy, kapcsolj. Dehogy kapcsolom. Ne csaljál. Egy csalók. Hol a gomb? Itt a gomb. Vezessünk hozzá. Igen, mert nagyon lősz engem most. Még 3 ágya működik. Ne! És ez... De te... mindegy. Na jó, van, szerintem ennyi volt. Elveszett a csata. Még egy utolsó lövés. Ne! Én még megölök ezt a szemetet. Akarodjál már. Erre nincsen ezt a... Na jó van, ennyi volt mára. Sziasztok!